sportberuházások azok, amelyek még elindulnak. Ugye az egyik már mindjárt le is záródik, a régi úszoda megkapta szintén a funkcióváltással a lehetőségét, hogy meg tudtuk menteni ezt az épületet. A TAO sporttámogatási rendszernek köszönhetően mintegy nettó 600 millió forintot sikerült összegyűjtenünk a vállalkozók a Kecskeméten és a régióban dolgozó vállalkozók adójából. Ehhez ugye a város egyharmad része kiegészíti, tehát 200 millió forinttal számoltunk a költségvetésbe, amivel ki fogjuk egészíteni, és így tud megújulni ez a régi úszoda együtt, régi úszoda épületünk. Nagyon sok kötöttségei vannak az épületnek, úgyhogy a felújításnál azért itt is rengeteg kompromisszumot kellett hozni. Az, ami az érdekessége, és rögtön már fölismerült a kérdés, hogy a régi medencetérben végül süllyesztett pályarendszer került kialakításra. Ez azért, mert ahhoz, hogy egy bajnoki meccset le tudjunk játszani, ahhoz 7 méter belmagasságra van szükség, és ha színbe hoztuk volna, akkor nincs meg a 7 méteres belmagassága az úszodának, úgyhogy a medencetérben van süllyesztett pálya kialakítva, és a szabványpályaként funkcionál, azon már tudnak mérkőzéseket lebonyolítani, de egyébként egymás mellett 4 rendes pálya elfér, ami a kosárra, a kézilabdára és a röplabdára alkalmas pálya kapacitást jelent. Tehát a labdajátékok tudnak ide bekerülni. Nyilván elsősorban a kosárlabda adta lehetőség adórendszeréből épült meg ez a fejlesztés, ez a beruházás. De ugyanakkor a labdások is helyet tudnak itt kapni, és a kézilabdának az utánpótlás része helyet tud itt kapni. Profi mérkőzésekre csak a röplabdának és a kosárlabdának van lehetősége ebben a csarnokrendszerben. És itt egyeztetésre került, hogy egy sportmúzeum tud kialakulni, valamint a sakkozók is helyet kapnak ebben a térben. És hát még mögötte van egy nagyon értékes területünk, ugye a régi medencék, meg a termálmedence, és én abban reménykedem, hogy szintén ez a fejlődés majd magával hozza, hogy egy egészségügyi rekreáció, sportrekreációs szolgáltatást és funkciót is tudjon kapni ez a terület. Térség minden adottság megvan hozzá egyébként, és a földszinti részen az öltöző, kirúgó helységeknél még további területek rendelkezésre állnak, hogy esetleg egy ilyen szolgáltatás is ki tudjon alakulni. Maga a Kosárlabda Akadémia egyébként már fölvette a kapcsolatot két nagy, a testnevelési egyetem, illetve a Semmelweis Egyetemnek a sportrehabilitációs kutatóközpontjával, úgyhogy ilyen szempontból már ebben az irányban is elindultak kezdeményezések és lépések, hogy valamilyen sportolás, egészségügyet szolgáló, de elsősorban a sportrehabilitációhoz kötődő szolgáltatásokat még ki tudjuk alakítani az épületen belül. Ez is egyfajta unikális irány egyébként, amivel más klubok még nem foglalkoztak. És ha az atlétika pálya mögöttem, ugye a hátsó foci pálya területeinken, a stadion és a hozzá kapcsolódó 2-es, 3-as, 4-es futballpályák területén az úgynevezett 4-es pálya, a legutolsó pálya, ami a tenisz pályák mellett található, ahhoz kötődően oda tervezték a főépületét az atlétika centrumnak, és ahhoz, hogy az atlétika centrum főépülete, központi épülete és a hozzá kapcsolódó futókör ki tudjon alakulni, ahhoz majd a középső pályát, a 2-es és a 3-as pályát el kell forgatni egy kereszt irányba, és akkor megmarad a stadion, két keresztirányú futballpálya, és a legvégén pedig az atlétika központ a maga futópályáival. És mellette pedig ott van a lehetőség, hogy a tenisz világ is egy kicsit megújuljon, egyébként annak is lejár lassan a bérleti szerződése, úgyhogy abban is lépéseket kell tenni, hogy akkor a teniszpálya is arra a szintre emelkedjen föl, hogy a környező épületek újulnak meg.
És a foci kérdése a következő. Ugye a stadion felújítása és az a két középső pálya, amit el kell fordítani, ez szintén a TAO rendszerből újítható meg. Ugye elnyertük a KTE-KSC Egyesület, elnyerte a Dél-Alföldi Régió Futball Akadémia Központ címét, ami azt jelenti, hogy Kecskemétről délre a három megyében a futballakadémiai központi szerepet, vezető szerepet a Kecskemét tölti be ezzel az egyesülettel. Ő koordinálja az utánpótlás szakmai nevelését, és ő képviseli gyakorlatilag az egész Dél-Alföldi régiónak az utánpótlás nevelését. Ennek megfelelően további fejlesztéseket kell végezni, úgyhogy ezek a fejlesztések tudnak elindulni. És ehhez már épp az elmúlt héten járt bent nálam az egyesületnek a elnökségi képviselői, és szerencsére itt is sikerült összegyűjteni a TAO támogatási összegeket, úgyhogy már 400 millió rendelkezésre áll arra, hogy el tudjuk kezdeni a felújítását a futballakadémiához szükséges infrastruktúrák kialakításához.